Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy szerelmi jóslás, az álom lovag, vagy az álom herceg, így hívom ezt a jóslást, amit én saját magam terveztem, és mutatni akarom nektek. Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kérd ezt a jóslást, az álom lovag, vagy az álom herceg, a díjam 4000 forint. Itt ez a kulcs jelenti most a te gondolataidat. És azt is jelenti, hogy megvan jelenleg nálad ez a magabiztos fellépés. Tudod, hogy mit akarsz. Érzed azt is, hogy itt kinyílik egy ajtó. Ezek a lehetőségek utalnak változásokra, vagy a párkapcsolatban, de lehet a munkát illetően is. A következő kép azt jelenti, hogy melyik irányba kellene tekintened, és itt látható a ravasz róka, és mutatja azt, hogy vannak hamis emberek a környezetedben, tehát figyelj oda erre is. Gondolkodj el azon, hogy kiben bízhatsz meg, vagy kiben nem. És akkor vedd kezedbe a kulcsot, és zárd be az ajtót a hamis emberek előtt, és nyisd ki azok előtt, akik jó szándékkal közelednek hozzád. Itt a csillagkép jelenti jelenleg a kisugárzásodat, a fellépésedet, vagy hogy mások hogy látnak téged. Itt a csillagok szerencsét hoznak, tehát érezhető, hogy megvan most ez a kisugárzás nálad, amikor kisugárzod ezt a nyugalmat, a békét, a szerencsét, vannak szerencsés kapcsolatok is, amit a csillagkép még jelent, egy spirituális terület. És mások ezt látják nálad, hogy megvan ez a tehetség. Itt a felhő jelenti a cselekvéseket, mit hogyan tudnál most kialakítani a környezetedben, de itt még valami átláthatatlan. Amit ez a felhő még jelent, fél évet. Gondold át azt, mit, hogyan éltél át fél évvel ezelőtt, mert ez befolyásolja most a cselekvéseket. Itt még valami átláthatatlan, de itt az egerek segítenek eltávolítani valamit, ezeket a kapcsolatokat vagy eseményeket, hiszen az egerek eltávolítják a felhőt. A kártyavetésnél úgy szoktuk mondani, ahol az egerek megjelennek, felfalnak valamit, és akkor az már nincs ott. Tehát itt eltávolodik a felhő, és akkor tisztán látod majd a dolgokat. Ez a kép ezen a helyen utal a múltra is, hogy valami eltávolodik a múltból. Ami a jelent és a közel jövőt illeti, itt látható ez a nagy medve, és ez jelenti a magabiztos fellépésedet, tudod védeni magadat, kimondod a véleményedet, megvan az életerő. És most megnézzük az ő képeit. Hogy lát ő téged, vagy hogy viszonyul hozzád? Itt látható a gyűrű. Tudja, hogy ez egy fontos kapcsolat. A gyűrű jelentheti azt, hogy ő visszatér a múltból, jelent visszatérő eseményeket. És hogyan alakul ez a kapcsolat kettőtök között? Itt látható a nyilvánosság, vagy összefuttok a nyilvánosságon, vagy ő felvállal téged a nyilvánosságon. Rajta is, rajtad kívül vannak más személyek is, és hogy viszonyulnak hozzá, vagy milyen kapcsolatai vannak jelenleg. Itt a fa jelenti az egészségügyi témákat, lehet, hogy betegeskedik,
és orvoshoz kell mennie, itt lehet ez a kapcsolat nálam. A közeli jövőt itt a madarak jelentik, hogy meg lesz a könnyűség, sőt, lesz majd beszélgetés kettőtök között. Ki vagy mi hat rá, itt ez a torony jelentett olyan kapcsolatokat nála, ahol korlátozások vannak. Amit a torony még jelentett, egy hivatalos dolog, egy bírósági ügy, vagy egy nagy cég kiépítése, de én inkább úgy mondanám, hogy ezek a befolyások, ezek a külső befolyások inkább korlátozzák őt. Hogy viszonyul hozzád, mit fog tenni, ami téged illet? Itt a lilium jelenti a tisztaságot, az ártatlanságot. Ő szeretne valamit tisztázni veled. Mit kell tanulni ebben a kapcsolatban? Itt a levél jelenti az üzeneteket, hogy legyen meg ez a kapcsolat, beszéljetek egymással, vagy írjatok egymásnak. Mi hogyan fog alakulni, mi köt össze benneteket? Itt ez a horgony utalhat a munkahelyre, egy munkahelyi kapcsolatra is, de jelenti a biztonság érzetét a párkapcsolatban, ahol le tudtok horgonyozni. Ez számodra is fontos, számára is fontos. És a jövőt itt a ház mutatja, ahol ki tudtok építeni valamit, vagy jelenthet egy közös otthont is a jövőt illetően. És ez volt ez a szerelmi jóslás, mint mondtam, ez a jóslás, az álom lovag, ez megrendelhető, a díjam 4000 forint, és akkor az személyes, ugyanúgy vetem ki a kártyákat, mint ahogy itt látható, de akkor az passzol rád a te helyzetedre. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderrel.